Sziasztok! Ma ismételten egy ilyen városba menős vlogot fogok nektek levideózni. Remélem, hogy ezúttal egy kicsit bátrabb leszek, és tudok a benti terekről is videófelvételt csinálni. Megvan a terv, hogy hova szeretnék menni, 2 ilyen Ázsia boltba szeretnék bemenni. Szeretnénk menni egy pékségbe, mert nagyon szeretjük, már lehet, hogy mondtam, az ilyen kézműves pékségeket, és hát igen, attól függetlenül, hogy nem olcsó, azért néha napján el szoktunk menni ilyen helyekre is, és akkor gondoltam, hogy veszek ott 2 dolgot, amit holnap reggelire meg tudunk enni, és amit még ki szeretnék próbálni, az egy ilyen viszonylag felkapott hely mostanában, egy takkós helyet szeretnék megnézni, és akkor utána veszek egy kávét, és hogyha végeztem így a kis körutammal, akkor meg az Ákost összeszedem a városban, mert a Feneketlen tónál szeretnénk beülni egy helyre, egy ilyen kertes helységbe, ahol lehet enni, inni, és azt szeretnénk megnézni így az este folyamán, vagy hát a késő délután folyamán, mert mire este lesz, az még jó pár óra. Na mindegy, szóval ez a terv a mai napra, és természetesen amiket vettem, azt meg fogom majd mutatni, de igyekszem így útközben, ahogy haladok, beszélni hozzátok, mesélni, hogy merre jártam, és hogy mit vettem, vagy mit ettem, úgyhogy ha érdekel, akkor tartsatok velem! Na hát az első hely, ahova menni szerettem volna, az zárva van konkrétan, most valami technikai probléma miatt, de ettől függetlenül megyünk tovább, mert lehet, hogy találok helyette egy másik helyet, ahova el tudunk menni, úgyhogy most folytatom azt az utat, amit terveztem. Amúgy a QQ Expressbe szerettem volna menni, ami a Ferenciek terénél van, de az most, mint mondtam, zárva van. Elvileg amúgy, ami a Ferencieken van, az a legnagyobb boltjuk, és azt szerettem volna megnézni, na mindegy, remélem találok egy másik helyet, amit meg tudok mutatni, mert itt a környéken szerettem volna csak sétálni, és az meg Ázsia boltokban nem túl gazdag ez a környék. Na mindegy, a lényeg, hogy amúgy ez az egyetemtér is itt nagyon szép, nagyon szeretem ezt a környéket, vagy szeretjük ezt a környéket, úgyhogy most úgy döntöttem, hogy folytatom a rendes utamat, és elmegyünk ehhez a takkós helyhez, remélem, hogy nyitva lesz, remélem, hogy lesz hely, mert azért leszeretnék ülni, egy kicsit ott megpihenni, utána iszok egy kávét, és visszafele fogunk benézni egy pékségbe majd, úgyhogy most végigmegyek ezen a Károlyi kerten. Amúgy ez az egész Károly kert és környéke, ez annyira hangulatos kis része a városnak, nagyon szeretünk erre sétálni. Na, de akkor mindjárt odaértem a takkós helyhez, és akkor meglátjuk, hogy milyen is. Megettem a takkót, egy marhás és egy csirkés takkót rendeltem. Ehhez jár ilyen szósz, vagy hát ilyen alaplének mondanám inkább, amiben lehet mártogatni ezeket a takkókat, de szerintem nem is feltétlenül fontos, mert annyira finom, szaftos, zamatos mindegyik takkó, hogy én úgy éreztem, hogy nincs is rá szükség. Átjöttem az árnyékra, hogy lássam is, hogy mit vesz a kamera. Szóval nagyon finom volt mindegyik takó, és amúgy ilyen 2200 forint körül fizettem, mert a csirkés az konkrétan 1000 forint alatt van, a marhás meg azt hiszem ilyen 1200 talán, valahogy így. Szóval nagyon olcsó, és amúgy én tök jól laktam vele. Lehet amúgy hozzá kérni még chipset,
meg ilyen koktélok is vannak, de azt most nem kértem, mert tudtam, hogy nekem ezeket ez bőven elég lesz, hogy mire az Ákossal találkozok, újra éhes leszek. Szóval, de amíg vártam a takóra, hogy kész legyen, konkrétan odajött az egyik ötök, egy fiatal srác, hogy rám köszönt, hogy felismert, és hogy mennyire tetszenek neki a videóim, úgyhogy innen is üdvözöllek. Köszi, hogy rám köszöntél, és amit ezzel kapcsolatban szerettem volna még mondani, hogy eddig akárki felismert az utcán, 80% a férfi volt, de közben meg elvileg a nézőimnek a 80% a nő. Szóval nem igazán értem itt az arányokat, hogy most itt mi történik. Na mindegy, úgyhogy megvettem a kávémat, és a feketében voltam, és mondom, akkor veszek egy jeges kávét, ha már ilyen csodálatos, meleg napunk van. Borzasztóan kellemetlenül érzem magam, hogy itt tartom a kamerát és beszélek, de nem baj, ezt így gyakorolni kell, hát nem én vagyok az egyedüli azért a városban, aki ezt csinálja és vlogolja, hogy merre jár és hogyan. Közben eszem a hajamat. Na mindegy, remélem, hogy hallotok, mert most egy kicsit hangosabb az egész. Visszatértem közben ehhez az egyetem térhez, mert itt van ez a pékség, ahova beszeretnék menni és venni valamit végre. Mert mondom, szerintem most néztem itt, miközben vártam a kajámat, hogy milyen másik ilyen ázsiai bolt van a környéken, de nem nagyon találok, és most olyan hatalmasat nem szeretnék sétálni. Na mindegy. Szóval remélem, hogy így is tartalmas lesz ez a kis videó, és tetszik nektek, úgyhogy nézzük meg, hogy a pékségben mit tudok szerezni. Jelentem, a kávémat is megittam, és a Normában voltam, aminek amúgy van egy nagyobb egysége ott a Millenáris Parknál, és itt ebben a Kecskeméti utcában csak egy ilyen kisebb pékségük van kávézóval együtt, és ilyen fahéjas bullárt vettem, mert hogy ez egy ilyen északi pékség, északi országokban, Norvégia, Svédország meg hasonló, nagyon el van terjedve ez a fahéjas péksütemény. Amikor voltunk, akkor mi is ettünk, és nagyon finom volt. Úgyhogy most vettem egy olyat, megvettem egy kakaós csigát, és majd a kakaós csigát az Ákos fogja megkapni reggelire, úgyhogy ez majd tökéletes lesz holnap reggelre, majd megmutatom, hogy hogyan néznek ki, és ne ítélkezzetek, de ez a kettő együtt volt 1800 forint. Szóval igen, nem olcsó. Na de akkor megyek, megnézem, hogy legalább az ázsiai bolt, ahova menni szeretnék, az nyitva van-e, mert most konkrétan ide értem már a nagy vásárcsarnokhoz. Na, közben átjöttem a budai oldalra, hisz a Móricznél fogok találkozni az Ákossal, és most itt a Gárdonyi téren leültem. Megiszom a kis, mi ez, szőlős fantámat, szerintem soha nem ittam még, és maga a fantát, az eredeti narancsosat 1000 éve nem ittam, és mint tudjátok, nem is nagyon szoktunk otthonra ilyen lónyálakat venni, ahogyan szépen magyarosan lehet mondani, de most úgy érzem, hogy szükségem van rá egy kicsit, hogy valami cukor kerüljön a szervezetembe, meg ez most finom, friss, hideg. És borzasztó édes. Nem baj, most ez jól fog esni.
aztán majd max fél év múlva iszok megint valami hasonlót. Nem én gondoltam, egyrészt majd innen fogok nektek szerintem elbúcsúzni, de gondoltam, ha már kimaradt egy ázsiai bolt, ahova nem tudtunk bemenni, akkor megmutatom, hogy az Ákossal hova ülünk be, és akkor onnan pár jelenettel majd lezárom itt ezt az egészet, miután elköszöntem tőletek, de megmutatom, hogy a pékségben mit vettem. Remélem nem túl hangos, hogy itt megy el a villamos, és ez meg a kakaós csiga. Szerintem brutál jól néz ki mindegyik, meg hát ezek a kézműves pékségek sajnos nagyon jók, csak hát na mindegy. És akkor közben itt megmutatom nektek, hogy ebben az Ázsia boltban, ahol voltam, miket vettem, meg hogy hogyan néz is ki belülről. Mi annó még akkor voltunk ebben az üzletben, amikor a Vámház körútnak az oldalán volt, tehát a Vámház körúton volt rögtön ott a vásárcsarnok mellett, de most egy jó ideje már oda hátrébb elköltöztek egy utcával. Most amúgy a helyén, ahol régen volt, ott is Ázsia bolt van, de az nekem olyan, tudjátok, az a szedett-vedett Ázsia bolt. Szóval ebbe mentem be, és vettem pár dolgot. Vettem teát, ezt a Twinings teát, Super Green macsát, meglátjuk, hogy milyen lesz, tudjátok, hogy szeretjük a macsát. Vettem kétféle fűszer keveréket, de hát rengetegféle van, halljátok, itt az ember amúgy egy órát is el tudna tölteni, mire mindent megnéz, hogy mit is szeretne venni, vagy szerintem nem szabad ide úgy bejönni, hogy nem tudod, hogy mit szeretnél venni, mert akkor teljesen összezavar ez az egész hely, mert hogy annyira sok minden van, hogy azt se tudod, hogy hol kezdjed. És akkor amit vettem még az Ákosnak egy ilyen chili szósz, ez egy ilyen mangós chili szósz, és most úgyis fogunk grillezni hétvégén, úgyhogy gondoltam akkor hát, ha ez jó lesz neki így a húshoz, meg hát a vendégeknek persze. Vettem kókusztejet ebben a kicsi kiszerelésben, mert már szerintem ezt többször mondtam nektek, hogy a Lidlben ugye csak ezt a nagy kiszerelést lehet venni, és én általában pont ez a 1,5-2 deci kókusztej az, ami így a receptjeimhez szükséges, és ezért most 2 ilyen kis dobozkával vettem, ez így most pont jó lesz. Meg hát vettem ezt a Fantát, ami borzasztó édes. Aminek az árát tudom, mert hogy megtartottam a blokkot, azt mindenképpen így kiírom nektek, hogy kb. Mennyibe kerül, főleg itt az Ázsia boltban ezek a termékek. Nekem most nagyon tetszett ez a bolt, mert tényleg hatalmas a választék ilyen szószok, fűszerek terén. Ami esetleg nem annyira tetszett, az az, hogy nagyon pici a fagyasztott áru részleg. Jó, nem mint hogyha innen vinnék haza a dolgokat, ami fagyasztott vagy hűtött, de nem túl nagy, tehát ami Ázsia bolt van, ahova szoktunk mi járni, ott sokkal nagyobb ez a fagyasztott ütött áru részleg. Na mindegy, de amúgy meg nagyon örülök, hogy végül eljutottam ide, legalább ide eljutottam, de majd mindenképpen ebbe a QQ Expressbe is el szeretnék menni. Másoknál is láttam, hogy azért vannak jópofa dolgok, amiket meg lehet kóstolni, ugye onigiritől elkezdve. Na mindegy, majd figyelem a neten, hogy mikor nyit esetleg újra ki. Na mindegy, szóval remélem, miközben sétáltam, nem úgy tűnt, mintha rohannék folyamatosan egyik helyről a másikra, de remélem, hogy átjött az, hogy hol voltam, hogy miket ettem, miket ittam, hogy milyen volt, és még van egy ilyen 20 perc, mire az Ákos odaér a Moritzhoz, úgyhogy innen már oda sétálok, és akkor megyünk Este 11 a helynek a neve, és szeretnénk megnézni, mert az ő csatornája miatt is szeretnénk ott forgatni, hogy ilyen kertes helységeket felvenni az ő YouTube csatornájához. Úgyhogy megnézzük, hogy milyen a hely, és hogy elvileg ott lehet úgy enni valamit, úgyhogy azt is meg fogjuk nézni, és akkor én ezzel a résszel, hogy ott mi minden van, vagy hogy néz ki, azzal fogom most lezárni nektek ezt a videót. Remélem, hogy tetszett ismételten ez a kis kiruccanós vlog. Most egy kicsit komfortosabban éreztem magam, meg kivételesen magam felé tartom a kamerát, és nem oldalt ülök neki, mint múltkor a padon. Úgyhogy írjátok meg, hogyha szeretnétek még, hogy legyen ilyen, vagy elég, hogyha csak lájkoljátok, vagy hype-oljátok a videót. Már nekem az is jelzés, hogy akkor tetszett nektek ez a fajta videó is. Úgyhogy ha nem szeretnétek lemaradni a jövőben, hogyha ilyen videó jön ki, akkor mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára. Találkozunk a következőben. Sziasztok!